különleges helyszínen, Dunaharasztiban találkoztunk Dósa Mátyással, illetve hát a legfontosabb két személlyel, az édesanyával, illetve édesapával. Köszönöm, hogy rendelkezésünkre álltatok, beszélgetni fogunk ebbe a következő jó kis egy óra hosszában. De hát legelőször is Erzsébet asszonyé a szó. Milyen gyerek volt Dósa Mátyás? Na, jól csak pozitívan nyilatkozom. Nagyon kis udvarias, segítőkész volt, mindig figyelmes. Mondjuk most is az. Kolozsváron töltődött ez a gyerekkori időszak, hisz kolozsváriak vagytok. Onnan mikor is jöttetek át Magyarországra? 1990. augusztus 17-én. Ennyire pontban él mindenkiben az emlék? Minden évben szól anyom, hogy emlékszel, most volt 22 éve, hogy átjöttünk Magyarországra. Igen, nagy mérföldkő volt az életünkben, és különös oldalék szinte kisebb voltunk pakva, és az első különös ünnepen, tűzijátékra ünnepeltünk meg, ugye 17-én érkeztünk meg este, és 20-án mentünk az első tűzijáték, és egy nagyon különleges élmény volt. Nyilván, igen, és nyilván nekem hát nem sok emlékem van Kolozsvárról, mert 3 éves voltam, amikor Magyarországra költöztünk, de én azóta is, amikor tehetem, nyáron elmegyek rokonlátogatásra, bár mondjuk most már Kolozsváron nem élnek sajnos a nagyszüleim, úgyhogy, de a város az nekem mai napig a szívemben van, és hát maga Erdély. Egyszer beszélgettünk, és az mélyen bennem maradt egyébként, hogy az erdélyi disznóvágások is benned maradtak. Ezt jól tudom? Igen, ott is nagyon sok disznóvágáson vettem részt, és gyerekként nyilván ezt máshogy fogja föl az ember. Leginkább nekem a probléma azzal kezdődött, hogy nehezen tudtam felkelni hajnali 4-kor vagy 5-kor, amikor keltünk, és jöttek a margitai disznóvágás például, igen. Tehát az különleges, hogy nem menjünk tovább, margitai? Margita, ahonnan én származom, az öcsémink, ott nagyon szeretett lenni az öcsémink, de most is nagyon szeret, minden éve elmegyünk, és ott volt az első igazi élmény, hogy minden, hogy a disznóvágás, a perzselés, a felbontás. Összegyűltek az utcából, hozták a disznót a szekéren, akkor részt vettem a pörzsölésen, részt vettem az utána lévő munkálatokban, ami tényleg egy ilyen család összejövetellé vált, mert mindenkinek meg volt a feladata, és aztán a végén természetesen együtt fogyasztottuk el, tehát ez egy olyan szép, természetes dolog, hogy én ezt nagyon szerettem, és a gyerekkoromat gyakorlatilag ott töltöttem Margitán leginkább, minden nyáron hazamentem, és ott voltam. Milyen élmény volt, hogy húsvétkor elmentek, és mentek szinte házról házra, meg a rokonokhoz, ismerősök, az ott még hagyomány. Tehát ez meg volt, ez a hagyomány. Tojásokat gyűjteni, meg kis zseppénz kaptak, igen, kis fiúk. Most is van nyilván, de más, mint akkor volt, és az tényleg az nagyon fontos nap volt mindannyiunk életében. Ha visszamegyünk a múltba, Mátyásnak milyen csínytevései vannak, vagy mikor kezdte egyébként a szárnyait próbálgatni, óvodában már mondott verseket? Bizony az óvodában nem. Anyánk napján is annyi volt, hogy csak akkor mehet, mikor csoportosan, vagy egy-egy sort, vagy kiállt, és akkor egy-két szó. De legtöbbször kisrác csak a sorban mondta el az ő részét. Úgyhogy azért nyilván, mint anyuka, nagyon örültem neki. Inkább az eleinte így a néptáncra, amikor hát azért is vittem el, hogy egy picit úgy feloldódjon meg a hagyományokat azért. Ez a néptánc, azt nagyon szeret. Azt mondta, hogy ő... Igen. Semmi, csak hogy igen, mert hogy nagyon gátlásos gyerek voltam. Igen, és ezért kiskoromban, vittem a közösségekre. És ezért vagyok hálás a szüleimnek, hogy ők próbáltak ebből kizökkenteni, és más közegbe tenni, hogy ne csak az iskolában találkozzak fiatalokkal, velem egykorúakkal, hanem próbálgassak valamit, hát hogyha valamihez kedvem van, és jobban ki tudok teljesedni. De mikor volt, amikor áttört ez a gát, hogy egyáltalán színészetre adtad a fejet, hogy valaki fölfedezett, valaki mondta, hogy amikor meglátott ott a színpadon, vagy jól táncolni, vagy énekelni, mert szenzációsan énekelsz, ezt mindenki tudja. Mikor volt ez az időszak? Az éneklés az később derült ki, tehát igazából az első időszak, vagy az első olyan mérföldkő, amikor én tényleg a színházba kerültem, az a néptáncból jött. Eljöttek az egyik próbánkra, egy rendező meg egy koreográfus, és kerestek olyan táncos lábú fiatalokat, akiket berakhatnak az Operett Színház Hello Dolly című musicaljébe. És kiválasztottak engem, és azok a szerencsések közé tartoztam. És igazából ez volt az első találkozásom így a színházzal, úgyhogy én állok a színpadon, és nem a nézőtérem.
nagyon érdekes és nagyon izgalmas volt számomra ez a pillanat akkor, és nagyon emlékszem is az egész próba folyamatra. Voltam akkor, hány éves voltam, anya, amikor Hello Dollyba bekerültem, nem is tudom már. 8 vagy 9 éves voltam. Táncolt ott táncoltam, de ott akkor csak táncolni kellett. Hernádi Juditnak voltam a koffercipelője, és már akkor megfertőzött engem a színháznak az illata, a közege, az, hogy felnőttek között lehetek. Én mindig is nagyon szerettem felnőttek között lenni. Valahogy nekem mindig az volt a közegem, és nem a velem egykorúak. Hogy ennek mi az oka, azt nem tudom, lehet, hogy korai élet voltam, nem tudom, de engem jobban érdekeltek a felnőttek, és amit ők csinálnak, és nagyon jó volt tanulni ezektől a színészektől. És ott az Operett Színházban megpecsételődött a sorsom, én akkor tudtam, hogy én színész akarok lenni. És akkor még az éneklésről még akkor nem is volt szó, hanem ez csak később jött. Mert nekem még rengeteg dolgom van. Mi dolgod lehet itt még neked rád? Lehet számtalan hely, ami szebb és jobb a mi földünknél. Lehet létezik ő is, aki többre képes az embernél. Egyszer ismeretlen távolba vágyom, máskor megriaszt egy álom, hogy a hang, hogy a csend, hogy a fény, hogy a tűz már nem vigyáz egy semmi földre, s el kell mennünk mindörökre. Fény év távolság, csak hallgatom, csak bámulom, zengő fény ország, hogy láss csodát egy életen át. Tisztaságát mégsem értem, hallom hangjait, és el nem érem. Ott a tenger, itt az én hajó. Hát itt ez a hely, amit sokszor boldogan elhagynék. És itt ez az élet, amit sokszor nem nagyon értünk még. Néha könnyebb lenne elmenekülni, tiszta fénybe merülni. De a jel, ami szól, de a hang, ami hív, még nem mond semmit, meddig élek, s lesz-e út, hogy visszatérjek. Nekem itt van dolgom, nekem itt vannak álmaim. Nagyon emlékszem, még volt egy ilyen történet, ami gyerekfejjel nagyon nagy történet volt számomra, hogy akkor játszottam a Muzsika hangját, és a Nyilas Misit párhuzamosan az Operett Színházban játszottuk a muzsikát, József Attilába pedig a Nyilas Misit, vagy a Légy jó, mint háligot. És volt olyan előadás, amikor nem tudták egyeztetni a váltókat, Opa. És ezért mind a kettőt nekem kellett csinálni. Az egyik előadás kezdődött 5 órakor, de akkor az operettet felújították, ezért a Pataki Művöldési Házba játszottuk, ott 5-kor kezdtünk, 7-kor volt vége, viszont 7-kor kezdődött az előadás a József Attila Színházban. Na és hogyan oldjuk ki ezt a problémát? Ugye mindenki szerveződött, a hátam mögött szervezték a dolgokat, aztán kitalálták, hogy hát akkor rendőrautó. És akkor szirénázós fölvezető autó? Volt egy osztálytárs, kértek rendes engedélyt,
hogy átvihessenek a város egyik pontjából a másikba, és szirénázva vittek át a Pataki Művöldési Házból a József Attila Színházba. Emlékszem, sose felejtem, ott állt az öltöztetőm, a portán, mikroportos, hogy fölrakjam a mikroportot, föltették mindent. Nem, mondhatom, hogy sőt, betelefonáltam, és kérdezik, hol vagyunk már, mert ott állt a bejáratnál ruhában, mind, hogy ráadják a ruhákat. És akkor hol vagyunk, kérdezték te a mobilon, és hol? Hát láttam, hogy ez az épület, és mondtam, hol, de olyan gyorsan ment az autó. Addigra már máshol voltunk. Tehát, mire anyám elmondta, hogy hol vagyunk, addigra már majdnem ott voltunk. Csak, hát mondom, de már itt, mert olyan gyorsan ment oda, úgy élveztük az szóval igen. Ez egy nyakadba szakadt nagyon fiatalon. Tehát, hogy hirtelen rám szakadt, igen, minden, és akkor egymás után jöttek, hál' Istennek, a felkérések. Tehát akkor én már esélyem nem volt, hogy más válaszok, mert ez annyira megfertőzött, és akkor már elkezdtem gyakorlatilag önfejleszteni, eljártam énektanárhoz, tanultam szolfést, tehát elkezdtem ez irányban tanulni leginkább. Hát köszönöm szépen, hogy ezt mind megosztottátok, mert ugye az ember nem gondolta volna, hogy 12 évesen már ott a társák határában vagy, de utána majd később a kocsiba meg egyéb helyeken beszélünk, hogy is történt a barátok közt az első film fölkérés. Úgyhogy most meg szerintem nézzük meg, mert egy különleges, hát nem tudom, hogy hobbinak-e, de megfertőzött valamiféle sportszenvedély, hogy mi ez a sportszenvedély, kedves nézők, kiderül pillanatokon belül. Megérkeztünk, amit ígértél. Izgatottan vártam az autóval, jó sokat jöttünk, egy fél órát még. Milyen helyen vagyunk, hol vagyunk, Mátyás? Hát kérlek szépen, itt vagyunk a lőtéren, és ugye azért is jöttünk sokat, mert ki kellett jönni a civilizációból, mert hát hisz faluba vagy városba nem lőhetünk, ugye? Úgyhogy most itt vagyunk a lőtéren, én most tartozom itt másodjára. Azt azért el kell, mondjam, hogy a páromnak az édesapjától kaptam ezt a lehetőséget születésnapomra. Egy gyerekkori álmom volt, és szerintem minden gyereknek, fiúgyermeknek volt gyerekkorában fegyvere, játékpisztolya, és hát természetesen nekem is, hogy nyílpuska, meg golyós, műanyag golyós pisztoly, és hát nyilván ez megmaradt bennem, és tudtam, hogy egyszer ki kell próbáljak egy éles fegyvert, és ezt ők megjegyezték, és ezt kaptam ajándékba a tavalyi születésnapomra. Úgyhogy tavaly nagy élményekkel jöttem ide, úgyhogy még soha nem volt fegyver a kezembe, és hát ahhoz képest igen jól teljesítettem, úgyhogy valahol mélyen ez valószínűleg bennem is lehetett, ez a lövészet. Úgyhogy a teljesítés, most, bocsáss meg, az mit jelent? Az koronglövészet? A teljesítés ott kezdődött, hogy koronglövészettel kezdtük a lövést, és hát ugye követni kell a korongot, és ezt egyik pillanatban, amikor fönt van, vagy éppen lent, hogyha nyúlra vadászunk, akkor ezt el kell találni. És hát mondjuk 10-ből 9-szer eltaláltam, ami számomra is... 10-ből 9 korongot? 10-ből 9-et eltaláltam. Elsőre. Tehát az első lövés az konkrétan teli találat volt, úgyhogy az egy nagyon nagy élményt adott nekem, és nyilván jobban, még magabiztosabb lettem, és aztán tovább mentem a marok fegyverre, ahol céltáblára lőttünk, ahol szintén az első lövésem pont bele a közepébe. A céltáblának, de mai napig megvan a céltábla, és a vicces utána persze az volt, hogy soha többet utána nem találtam a közepét, de elsőre beletaláltam. Hány méterről? Inkább ilyen 10-15 méterről, persze 10-15 méter volt, azt hiszem, de majd ennyire még én sem emlékszem, hogy most vagyok itt másodjára, ez volt a következő évi születésnapi ajándékom szintén, mert tudták, hogy mennyire szerettem, úgyhogy most megint itt vagyunk, és izgatottan várom, hogy most milyen eredményt érek el. Hogy történik, akavass be, mert én soha nem voltam lőtéren, illetve ilyen sport jellegű helyen, hogy van azért egy ilyen kezelő személyzet, és szigorú biztonsági... Természetesen, tehát itt azért, mivel éles lőfegyverekről van szó, itt nem lehet csak úgy magadtól, hogy kiállsz és lősz, amerre szeretnél. Itt vannak szakemberek, akik regisztrálnak téged, utána kiválaszthatod a fegyvereket, hogy melyikkel szeretnél lőni, és természetesen van egy ember, aki szakképzett, és ő vele együtt megyünk lőállásra, ahol elmondja, hogyan kell kezelni a fegyvert, még hogyha már ismerem, akkor is el kell mondja még egyszer, mert hát hisz ez a szabály, mert tényleg itt azért elég balesetveszélyes, hogyha bárki mondjuk ott elfutna a háttérbe, persze ez nem fordul elő, de akkor is, hogy kezeljük a fegyvert, hogy tartjuk a fegyvert, nehogy valakit lábon lőjünk éppen, miközben töltjük a pisztolyt, tehát erre kell egy ember, aki ezt elmondja és bemutatja, aztán utána már tiéd a pálya, és kipróbálhatod magad, úgyhogy
Egy másképp forgatáson, megmondom őszintén, lovas íjászattal már én ismerkedtem, úgyhogy most én érdeklődéssel várom, hogy hogy durran el. Hát ugye halljuk itt már, össze is vezzenek, amikor egy ilyen hanghatást hallok. Ugye nem volt, mert nyilvessző a suhant, az szép volt, de hát ez egy más műfaj, ez más, más pálya. Gyere, megmutatom neked. Gyerünk! Az első ez? Az volt a Hanna, hát a két lufi közé sikerült lőnöm, de azért büszke vagyok magamra, mert azért sikerült a feketét is eltalálnom, ha csak egy kicsit is, de, de sikerült, úgyhogy ezt hazaviszem. Majd a párommal aláíratom, kirakom az ajtómra, mert az első az kimaradt a lakásban, az ajtóra kimaradt az első. Agyagalomból nem vihettél haza? Agyagalomból nem, mert abból nem, hát az igen. Nem lehet oda bevenni, de lőlapot igazság. Így van, úgyhogy iszatottan megyünk tovább. Várom az agyaggalom lövészeteket. Megyünk tovább. Na, akkor Ferikém. Ferikém, ha már ekkora volt a szád. Gyere, csak egy pici. Lehet lőni? Kipróbálod? Kipróbálom. Gyere, próbáld ki. Átadlak a szakembernek, jó? És akkor elmondja neked még egyszer, hogy mit kell csinálni. Köszönöm. És akkor kíváncsian várom. Ájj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 
Gratulálok. Köszönöm szépen. Köszönöm. Keveset hallottam. Úgyhogy most már érzem, hogy elsőre még nagyobbat nőttél a szemembe. Hát, köszönöm, nekem köszönöm. 4-ből 0 volt, bárhogy is akartam. Most már Jani vagyok, mert eltaláltam, tudod, hogy könnyebb így beszélni. Hát találkozunk vagy a színpadon. Találkozunk bizony. Vagy majd, mert azt hiszem nagyon jó kondiba vagy, és azt néztem, hogy kicsit szánkásítod magad. Igen. Szerepkedvéért? A szerepkedvéért, hát ugye a Mowgliként le kell vetkőzök a színpadon, úgyhogy meg kell mutatnom bizonyos izmaimat, úgyhogy rákényszerültem, de a nemes célért sokkal könnyebb így edzeni, úgyhogy... Találkozunk akkor egy edzőterem. Szép jó napot! Hello, szia, szia, szia! Hova érkeztünk most, hallott? Pontos vagy, mint a Schaffhausen, egy színésznek így illik? Muszáj, muszáj, ezt már megtanultam az évek alatt. Most épp a színházból jövök és jövök edzeni. A siesta időmet most az edzéssel fogom tölteni. Edzeni? Hát ott már beszélgettünk a lőtéren, hogy láttam, hogy azért ki vagy izmosodva. Ez egy klub, ahova most már mióta? Igen, edzőterem és már gyakorlatilag... Hát szerintem egy 3 hónapja elkezdtem edzeni, vagy 4 hónapja. Volt egy sérülésem, arról majd később mesélek. Aha. Úgyhogy most már jó ide járok a Zen klubba. Ez egy szisztematikusan előírt fázis, sokan megyünk most végig. Szakembert kértél föl, vagy magadtól? Természetesen, de több fázisból áll. Tehát ugye elég lusta ember vagyok, de nyilván a szerep megkívánja, hogy az ember felkészül nem csak lelkileg, hanem fizikailag is egy szerepre. Ez a szerep meg olyan, tehát adja magát, muszáj kicsit mutatni a testből. Úgyhogy rákényszerültem, és amúgy ez nekem nagyon jót tesz, mert amúgy is jó, hogyha az ember edzésben tartja a testét. Így, hogy még van egy cél is előttem, és az leveg, hogy november 30-án bemutató dzsungelkönyve, így sokkal könnyebb az edzés, és sokkal, sokkal jobban neki tudok lendülni. Nagyon sok szakemberrel beszéltem, segítenek is az edzésbe, több helyre járok, többféle edzést csinálok, gyógytornára is járok, az a sérülésem miatt, úgyhogy elég összetett, de élvezem, és igazából a kezdés volt a legnehezebb, azt meg kell, hogy mondjam, de ahogy elkezdi az ember, és naponta jár, mondjuk heti 4-szer jár edzeni, akkor már egy idő után kívánja a szervezete, és most már annyira jó, hogy tudom, hogy jövök edzeni, hogy azt várom, hogy ide érkezzek. Most délután találkoztunk, mondtad, hogy jöhetnénk 2-kor is, én akkor még aludni szoktam, föl tudsz kelni korán, 6-kor? Most már megedződtem, igen, tehát most már reggel föl tudok kelni, eljövök edzeni, sokkal könnyebben indul a napom, van időm reggelizni, van időm felkészülni a próbára, utána tudok, és akkor legalább így a délutánon felszabadul, és tudok pihenni az este előadásra, vagy éppen a próbára. Hát menjünk, úgy látom, hogy te kis tornazsákkal jöttél, mondtad, hogy hozzak én is magammal. Sátorozni jöttél ugyan, de, igen, de mindent hoztam. Átöltözünk az öltözőbe, aztán megmutatom az edzőtermet, és megmozgatjuk a testünket. Mutasd az utat! Na, gyere!
kíváncsiak. Melyik lesz az első kínzó eszköz, amit... Hát először is bemelegítünk, az a legfontosabb. Minden edzés előtt be kell melegíteni, azt pedig majd a biciklin fogjuk tenni. Valaki futást választ, valaki biciklizést, valaki ellipszist. Én a biciklit szoktam választani. Hát akkor én megyek utánad. Na gyere, mutatom. Már én veszek egy törölközőt, ott jó. A törölköző. És akkor mehetünk is. Nagy színészeknél láttam, hogy vannak, akik kimondott egy film, vagy egy színpadi szerepkedéért, hogy azt a nap, hogy pont a Hegedű Dégézát hallottam, hogy 50 kilót szeret magára. Igen. Volt már ilyen nálad, hogy ez az első alkalom, amikor a szerepkedőért, a Maugli kedvéért, kiépített az eset? Igen, nagyon szerencsés alkat vagyok abból a szempontból, hogy fogynom nem igen kellett. Ezzel nem is volt probléma, inkább a hízással szokott probléma lenni, úgyhogy igen, egy színészni azt gondolom, hogy fontos az, hogy ne csak a lelki részét teremtse meg, és lelkileg készüljön fel egy szerepre, hanem nyilván fizikailag is fel kell. Na most hát a Maugli ugye megkívánja, hogy az ember azért valahogy kinézzen, mert jó, nyilván nem Tarzant kell belőlem csinálni, mert ez egy fiatal fiú, Maugli, nyilván azért a fákon mászik, meg ingákon, vagy indákon lóg össze-vissza, de tehát ez így kell egy fizikum ahhoz. És hát azért, hát 31 éves vagyok, volt egy kis pocakom, meg kell, hogy mondjam őszintén. Úgyhogy az első körben az volt a legfontosabb, hogy a kis pocakot azt leküzdjük, már elértem egy. Nagyon nehéz. Szerintem kockahas nem fogok elérni. Tehát azt én már el is felejtettem, az valószínűleg nem fog összejönni. Hát igen, mert nyilván most olyanokat kéne ennem, amiket lehetetlenség a salátán éljek én naponta, mert nem ehetnék cukrot, semmilyen zsírosat. Hát nyilván így is próbáltam visszaszorítani az étkezést. De nekem fontos az, hogy tényleg a szerep kedvéért ezt az ember nehezen, de megteszi. Tehát, hogy ez... Láttad, hogy mondjuk lemérted a bicepset, hogy 3 hónap ezelőtt volt ennyi, és mondjuk a Maugli kedvéért a bemutató napján legyen ekkor? Hát nem, én megmondom, hogy én nem csináltam ilyet, hogy előtte és vagy utána kép, hogy mennyi. Azon érzem a változást. Egyrészt a sokkal többet bírok fizikumban csinálni a színpadon, ugye? Azért ebben mászni kell. Van benne egy kaszkadőr jelenet, ahol verekednem kell a sírkánnal, ami azért eléggé megerőltető, és amúgy is kell az embernek edzés. Tehát, hogy igazából ez csak egy nagyon jó cél, és egy nagyon jó indok, hogy én ezért edzek. Bemelegítés után jól esik egy kis pihenés. De igen, de nem sokáig tart. Mert azt hittem, hogy itt maradunk most már. Olyan, mint egy űrállomás, várjuk a következő állomást. Tényleg olyan, ez figyelj, nem mondom őszintén, nem akarok senkit megbántani, de szerintem ez a lusta embereknek van kitalálva. Na. Ugyanis nem az van, hogy bemész egy edzőterembe, és pakolgatod mások után a súlyt, miután edzett valaki, és te át kell pakolni magadra, hanem itt van egy mágneskártya. Ez a mágneskártya arra szolgál, hogy az edző az első alkalommal minden egyes gépen beállítja neked a magasságot, hogy kényelmesen üljél, és a gépek a te magasságodhoz álljanak, és beállítja azt, hogy mennyi az a súly, amit a te tested, a te izomzatod elbír. És ezáltal, hogy minden gépen ezt beállítja, tehát semmi dolgod nem nincsen. Nem tudsz hibázni. Nem tudsz hibázni, csak odaülsz, berakod a kártyádat, az az első, berakod a kártyádat, nyugodtan berakod a kártyádat, mint ahogy látod is, az úr ember berakja. Leteszi a törölközőt, hogy nyilván egymás izzadságát ne hagyjuk ott, és te is töröljük általában a székeket. Beülünk, és akkor minden egyes gép más és más izomzatot mozgat meg. És miután beállította az edző, neked már csak annyi a dolgot, hogy beülsz, és akkor edzel egy kicsit lábra, aztán átülsz, edzel egy kicsit merre, aztán átülsz, edzel egy kicsit. És ez vetésforgóba megy, tehát minden edzés fajta egy percig tart. Amíg zöld az oszlopot középen, az mutatja is a kamera, addig egy percig megy az edzés. De most mindjárt... vannak négyen. Igen, de az nem baj, mert mindig átülnek, tehát ilyen vetésforgóba megyünk. Az, hogy üresen marad egy gép, mert nem jön senki, az semmi baj nincs azzal. És most egy perc után, hogyha letelt az edzés, akkor utána mindjárt látni fogod, hogy pirossá fog válni az oszlop. Aha. Mindjárt le is fog telni szerintem pár másodpercen belül. És akkor mennek tovább legyen. És akkor azt fogod látni, hogy most így van. Melyik el kell kezdeni? Melyik a könnyebb? Nem az, ezzel kell kezdeni. Mindig ez az első gép. Látod, most átváltott pirossa. Igen, és mennek tovább. És akkor ilyenkor mennek tovább. Mindenki letölti a széket, és átülnek egyet. Ebbe kezdesz akkor? Ebbe fogok kezdeni, igen. Úgyhogy most akár el is kezdhetjük.
Jó, hát akkor a szombában nem kísérünk téged, ne augusztusban sem. Okay. Azt majd a 18-os karikát kiteszünk majd egy éjszakai vetítésre. Úgyhogy neked további jó edzés. Köszönöm szépen. És akkor találkozzunk majd. Én kíváncsi vagyok azért a próba folyamatban is benézünk, vagy egy ilyen kocsikázásban. Mert érdekel még a színészek, meg a tévé dolog, meg ez a nagy országjáró út. Élet, igen. Vándor élet, jó? Jó, akkor találkozunk, folytatjuk még egyszer. Szia, Magyar. Köszönöm szépen, szevasztok. Fő próba előtt 2 órával beszélgetünk. Azt hittem, hogy szaunázni megyünk. Igen, ha tovább mentünk volna egyenesen, akkor oda jutottunk volna ki a Tiszaszállóba, de most sajnos nem szaunázni és nem fürdeni fogok, hanem készülni a dzsungelkönyve előadásra, pontosabban most a próbál. És hova indulunk ezen a jó kis folyosón, ott a porta, ugye? Igen, itt a színházban nekem elég sok éven került, amíg megtanultam, hogy mi hol van, tehát többször eltévedtem már. Ez most a női oldal, mi a fiú oldalról jöttünk, itt a hölgyek öltöznek a földszinten, meg az emeleten, és most a fodrásztár és a mikroportos részlekhez fogunk érkezni pillanatokon belül. Hát akkor vezess bennünket, mert az én már itt néztem valami nagy-nagy. Jézuskám, maradjon nyugodtan. Ugye? Benne ilyenkor az életképek milyen jó, ez a kulisszatitkok most, ugye ezt nem nagyon szokták látni a nézők, már hát csak ugye itt szoktunk mikroportozni. Hát ezek mind az? Igen, nem az enyém, nem mind az enyém, de az enyém az itt található, mindenkinek rá van szépen írva a neve. És hát előadás előtt egy fél órával felszoktuk venni a portokat, vagy egy órával, akkor a hangbeállás. De mivel most ez ilyen sok szereplős, ezért most kivételes alkalom, hogy ennyi mikroportot lehet látni. Mint 21 néhány darab asztalon, így van, nagyon sokan. Mennyi? Pláne 30, mert gondolom máshol is van, vagy már le van adva, vagy fölvette valaki. Uh-huh. Szóval most ez egy különleges előadás. A hangosztálynak is nagy kihívás azért ennyi ember hangját összetenni. Gondolhatod, hogy milyen munka. És hogyha itt tovább megyünk, akkor itt már láthatók itt a parókák. Paróka, hegyek. Hát ez még csak szerintem az egy ötöde. Ez mind a dzsungelkönyvé szintén? Ez a dzsungelkönyve, igen. Valóban, és ezek is itt mind. A dzsungelkönyvéhez tartoznak, és itt az én Ibim. Ó, és Ibikéhez is megérkeztünk. Szia, Ibike, régi ismerősünk. Ő ugye a színház, pontosan mutasd is be, fodrász, smink, minden nese? Így van, és ő már azért hány éve vagy itt, Ibim? Hát úgy össze-vissza, mert közben voltam Budapesten, a Katona József színházban, 40. 40, abból az gombozol is már nagyon sok. Matyi, nehéz alany egyébként neked, vagy? Hát az első rossz kérdés, komoly, gondolom. Első komolyabb munkánk, mert én még nem jöttem be ilyen korán egy előadás előtt, hogy elkészüljek, mert azért ez egész sok munkát igényel. Nyilván én sem vagyok hozzászokva, hogy majd meglátjátok, parókát kell hordjak. Nyilván annak a feltűzése, az macerás az én szemszögemből, mert én nem vagyok hozzászokva. Meg hát a testfestés, ami szintén nem kevés időt vesz igénybe. De hát majd meglátjátok a folyamatot. Most innen indulok, ilyen a bőröm színe, és majd hát meglátjátok, hogy milyen lesz a végére, mikor bemegyek a színpadon. Hát ez már nagyon nagy érdeklődésre várjuk, mert akkor 2 órával előtte vagy itt, te vagy az első főszerep, és akkor neked az a kiváltságos eset jutott, hogy már így ilyenkor. Hát vagy átok, hogy ilyenkor el bekerüljek, de az ügy érdekében természetesen nagyon szívesen bejövök, és hát nyilván mind a kettőnknek és az egész csapatnak az a célja, hogy minél jobb legyen az előadás, úgyhogy ez meg időt igényel, és a többiről majd később. Kíváncsian várjuk, akkor elkezdjük. Valahúzoljatok bennünket. De nézzel könnyű dolgozni egyébként? Hát figyelj, én gyerekkorom óta dolgozom vele, igazából az első komoly nagy... Ugye Ragnőniz a darab rendezője, mi ugye csak Dönisznek így. Igen, az első nagy szerepem a Nyilas Misi volt, és azt is ő rendezte, még a József Attila Színházban Budapesten. Úgyhogy gyakorlatilag én még az ölébe ültem, és nekem olvasott fel egy könyvből. Egy kicsi gyerekként ültem az ölébe, szóval, és most itt vagyok 31 évesen, és pont ma reggel hatottunk meg mind a ketten, hogy végigkövette a fejlődésemet, és most itt tartunk, hogy a dzsungelkönyvét mutatjuk be. Nem tudom, hanyadik munkánk, közös munkák, nem csak rendezésben, hanem ugye játszottunk is együtt. Úgyhogy, ez egy kicsit üdeg. Szóval igen, tehát hogy Dönizzel már nagyon régi ez a kapcsolat, és félszavakból is értjük egymást, és van olyan, amikor mondaná egy instrukciót, de tudom, hogy mit akar mondani, és már mondom, hogy igen, tudom, és elmondom, hogy mi, és mondta, hogy pont ugyanezt akartam mondani. Tehát ez többször előfordul, nagyon-nagyon jó az összhang. Tehát igazából, ami nagyon érdekes, és most így, hogy Ibi is dolgozik, ezt el kell mondjam, hogy a nézők ugye látnak egy készprodukciót a színpadon,
de az a munka folyamat, ami emögött van, az sokkal durvább és sokkal összetettebb, mint amit a színpadon eredményként látnak az emberek. Tehát az a munka, amit itt végeznek mind a fodrászok, mind az öltöztetők, a díszlettervezőktől elkezdve az öltöztetőn keresztül, és még sorolhatnám, nem akarok senkit, csak kelléktár, igen. Tehát iszonyatosan összehangolt munka kell. A próba folyamat alatt erre kimondottan erre a szerepre miket kellett? Utána néztél? Könyvek, filmek? Ugye ez egy hatalmas, gyakorlatilag egész világ látta már valamilyen feldolgozásban, vagy rajzfilmen, vagy filmen, hogy a te szerep megformálásod ehhez képest, hogy állítottad össze a fejben? Természetesen nem kezdtem el rögtön nézni a ezzel kapcsolatos filmeket, meséket, hanem életem során ezeket én mind láttam. Uh-huh. Nekem a Dzsungelkönyv egy gyerekkori élményem volt, mind amikor olvastam, mind amikor láttam az eredeti mesét. És nagyon meg is fogott ez a mese, és végigkísért mindaddig, amíg most itt eljátszhatom ezt a főszerepet, ami számomra még mondjuk fel se fogtam, mert nyilván még közönség az most lesz, tehát akkor érzem át igazán, hogy mit is csinálunk. De ilyenkor az ember ugye a munkára gondol nyilván, meg a szerep megformálásra, és úgy igazán élvezni akkor fogom már, amikor tényleg minden egyben van, amikor most először fogunk úgy igazán egybe menni. Persze felállok közben. Szóval... igen, az ember nyilván készül szerepre, de igazából próbálom nyilván az ember próbálja belerakni azt, amit ő maga átélt az élete során. Ez egy nagyon összetett szerep. Tehát igazából, mivel a felnőtté válásról szól, ezt mindenki átélte valahol. Az, hogy egészen kicsi Mauglitól megyünk a kamasz Maugliig, aki aztán végül felnőtté válik, és szerelem minden. Szerelem, igen, útkeresés. Tehát igazából erről szól a darab, és minden olyan életszituáció benne van ebbe a darabba, ami a valóságban is benne van. Mind a csalódás, a szeretet, a bátorság, a gyász, és még sorolhatnám. Tehát ezek mind benne vannak, és ez minden generációra igaz, és ez örökérvényű ez a darab, és nem is mese, mert ez tényleg ez maga a valóság. Hát így, most nézem azért, várjál, leesett az állam. Hát mikor legutóbb találkoztunk, az pedig két hete volt az edzőteremben, hát ahhoz képest, figyelj, Schwarzeneggel. Fejlődtem, vasz! Atya világ! Mert gyúrunk, vasz! Hát igen. Figyelj, ezt a fiatal lányok azért 18-as karikát nem sokáig ki kell tenni, szerintem. Én megmondom őszintén, nekem ez mint ahogy már elmondtam az edzőteremben, és ez annyira ösztönző volt, hogy ezt a szerepet eljátszom, hogy így könnyebb volt eljárni az edzőteremben, és így könnyebb volt azért elmenni és időt szakítani erre. Még nekünk is szoknunk kell, hogy mi jön egymás után, mert annyi mindent kell csinálnom, majd meglátjátok az öltözőbe is, hát az öltözőm elve két asztalt foglalok el, mert az egyik kollégám Mészáros István nincs a darabba, és ezért most az ő asztalát is használom, amit lehet, hogy csak most tudott meg a tévéből. Mert ilyenkor ugye ő is fel van, ebben már nagyon sokan vannak, de ebben most nincs, ugye, mert a Szobaszínházban vannak, hogy most a második. Úgyhogy majd meglátsz, ott is annyi eszköz van kint, amit föl kell vegyek meg, még föl kell tegyek magamra. Szóval kell az a két óra bőven. De én most itt öltözöm Horváth Gáborral és Mészáros Istvánnal. A kollégámmal, barátommal. Nem hiszem, hát ilyenkor csak én vagyok itt, úgyhogy gyertek nyugodtan. Kicsit már karácsonyi hangulatban öltöztettem az öltözőt. Igen, pontosabban egy világítósort, de már ez is valami. Úgyhogy itt készülünk a szerepekre és az előadásra, úgyhogy... De nagyon jó hangulata van, csendes, nyugalmas. Igen. És erről beszélt, hogy minden, ez mindent írt most? Nem, ez a keselyünké, Horváth Gábori, ez az ő része, és ez a két asztalt most ezt én elfoglaltam, hisz annyi cuccom van, hogy tehát ezeknek hely kell, térdvédőtől elkezdve kesztyűvel, ilyen kötözőn keresztül, ékszerek, mindenféle. És hát itt a szentírás, ahogy látom. Igen, itt van, ezt most az utóbbi napokban már nem kellett hazavinnem, hál' Istennek, ami azt jelenti, hogy nem kellett otthon tanulnom, mert most már tudom a szerepet. Mondjuk probléma is lenne, ha nem tudnám. Egy perc múlva is reméljük, hogy hallunk egy hívót, hogy Bósa Mátyás színpadra, illetve a többiek. Hol vagyunk most, Mátyás? Most egy emeleten lejjebb vagyunk, a férfi oldalon ugyanúgy, és itt kedves barátaimmal, Lóvodi Gáborral és Vándor Attilával Kát játsz a Dzsungelkönyvben, keselyt. Az egyik keselyt, bocsánat. De itt is egy mini díszletet felállítottatok? Saját kezelőnkátok itt felöltünk, mellettünk halak jönnek, mennek.
Hát a halakat mi se értjük. Ez meg úgy történt, hogy jöttem el reggel próbálni, fölkeltem 17:30, leértem 9-re, és kiderült, hogy nem kell próbálni. És gondoltam, hogy hasznosan teszem magam, hogy jobban át tudjuk élni a dzsungel könyvét. Lementél a diszletraktel, és összeszedtél mindent? Pontosan így történt. Pontosan így, és kicsi nagyon kreatív, úgyhogy nagyon bíztunk benne, és tudtuk, hogy nagyon-nagyon nagyon csúnyát mondtam, de nagyon szépen fogja megcsinálni ezt a kis dzsungelt, úgyhogy ahogy látjátok, Damirokkal felrögzítette a faágokat, ott található a ká is. Ő ott van még? Az ágakon, igen. Igen. Egyben nem gondoltam bele, hogy én 168 centi vagyok, de ez hazugság persze. Tehát nekem tök jó, de a barátom majd 2 méter, tehát vele egy kicsit kiszúrtam. És néha, amikor mutattam. Te kimész, akkor szegény mindig ilyen kis. Most ezt meg is picit, ajaj, picit felemelt a kolléga, mert tényleg így közlekedtem, mert én Attila is kitolt magával, mert utána együtt zuhanyzunk gyakorlatilag, csak én egyenleltem fejemről lejjebb. Tehát úgy együtt. Tehát jól kijöttél ebből, igen? Igen, ugye tiszta csillám a haja a szakába is, én ugye a testfestése, úgyhogy mi még előadás után itt szépen itt vannunk egy jó fél órát és zuhanyzunk. A próba folyamatban voltak valami különleges dolgok, amikor azért Mátyás rengeteg fejlődött izzomilag. Hogy követtettek szemben? Megbeszéltük Matyival a legelején 4 hónapja elkezdett gyúrni, hogy amennyit izomban felvesz, én annyit hányom. Szerintem sikerült. És te hogy állsz ez a dolgokban? Nálam nincs semmi háj. Rajtam háj? Nincs. Én nagyon vigyázok a vonalaimra. Ilyenkor már tudjátok, hogy körülbelül 1-2 perc múlva. Most már harmadat itt kérték, valut kérték a színpadra, úgyhogy még van egy kis könnyen idő. Könnyen lehet késni, nem nagyon jól, hogy itt azért beszélgettek, vagy már 15. előadásnál nem figyeltek oda, könnyen lehet. Igen, de még a bűsor hangot meg, erről tudom mesélni. Aki kíváncsiak vagyunk, milyen volt a legnagyobb késésed? Nem késtünk már, de Matyival itt beszélgettünk, mert nagyon jól éreztük magunkat, az Irma te édes. Irma te édes játszottuk, és itt beszélgettünk, és a fináléban mi a színpad túloldalára kellett bejönnünk egy emelvényről. Beszélgettünk, nagyon jól elvoltunk, és egyszer csak meghallottuk a hímban, hogy ez a mi dalunk, ami elkezdődött. És tudtuk, hogy van 14 másodpercünk. És elkezdtem rohanni, mint a... De te úgy rohantam, hogy én átléptem a hangsebességet, tehát volt egy minimális hangrobbanás. Matyi mögöttem rohant, és annyit hallottam a színpad háta mögött állcsó színpadon, hogy kicsi, ez vagyok én. Igen. Kicsi, fuss, hogy még soha nem futottál. Nem, mint hogy az életedért futnál. Nem, fuss, hogy még soha nem futottál. És beértünk, beértokra pontosan beértünk, csak nem kaptuk le meg. Hát ez azért... Hogy látom, igen, meg ugye a műsorhang föl van adva, tehát ha nem is halljuk a hívót, azért tudjuk, hogy hol tart a darab, és azért már annyira ismerjük a darabot, hogy tudjuk, hogy mikor kell tennünk, vagy mi az, amikor már lekéstünk. Ezeket így érdemes még elindulni, vagy nem? Igen. Nagyon lazában vagytok azon ellenben, hogy főpróba, előtt azért sokkal jobban tud. Ez a látszat, ez az. Igen, ez a látszat, mindenki nyilván a maga módja szerint izgul, és a maga módja szerint készül fel az előadásra, de mivel már 7 hete itt vagyok, azért most már várjuk azt, hogy jön a közönség, ilyen lájkot már a közönségre várunk nagyon. Ez egy elég kemény próbafolyamat volt, azt pedig mondom is, hogy most már örülünk, hogy eljutottunk idáig. Hát én izgatottan várom, ugye ki fog megszólalni őt, a hangot azért azonosítsuk be majd, aki mondja, hogy... Szöszi, ami ügyelőnk, igen, és ő fogja mondani, hogy Dósa Mátyás, kérjük színpadra. De azért még ezt a valamitől kell a kérdés. Különleges kellék, ilyen tűzfelében. Lesz tűz, igen, de ez a második felvonásban lesz majd egy fákja saját, ahol a tűz, valódi tűz fog így a színpadon. Ilyenkor fokozott készültség van, tűzoltók akarnak. Persze, itt vannak, meg azért felkészítettek minket rá, hogy hogyan kell kezelni, tehát ez nagyon hoztam, napszolt. Hosszú elég készült, úgyhogy elhúgyjuk színpadra, köszönöm, hogy akkor hajlálnak. Köszönjük szépen. Mindjárt jön. Egy további szép napot. Akkor most megyünk a színpadra. És azért is szoktam ide jönni, mert tényleg közelebb van ez az öltöző, mint az én öltözőm, úgyhogy innen könnyebben bejutok a színpadra. Nagyon jó kis bennőzet, és dicsőség. Igen, és hangulatos, abszolút. Itt már
a cseng a fű, és fáj az arc a szájnál. Valószínű, hogy valamit elhibáztál, és szól a pofonokon, nem tudod, jársz. Van egy pofon, picintje, mint a masni, szorít horog, lendület kitasni, és a bal egy eves, ami megmagyaráz. Meg a csába rá. Másképp történetűen voltak már különleges helyszínek, nos a mai zárás, ez nem egy különleges helyszín, a Szolnok Televízió stúdiójában vagyunk, az apropót az adta, ugye a Dzsungelkönyve most már túl van a 10. előadáson, és szerettük volna lezárni, de annyira elfoglalt az a fiatalember, aki a Dzsungelkönyvének a főszereplője, hogy egy esti fölvételen ma tudtuk ezt megtenni. Köszöntöm Dósa Mátyást, üdvözöllek, hogy itt vagy. Jó estét kívánok mindenki. Most már nyugodtabb körülmények között vagyunk, egy csöppet lámpák, leültünk, nem kell rohangászni, nem kell gyúrni, nem kell ott a taverzeken menni. Milyen érzés most már így a 10. előadás után? Hát mondhatnám, hogy nyugodtabb vagyok, bár nem állt meg az élet a premier után. Ugyanúgy vannak munkáim máshol az országban. Járok most Veresegyházra, ott a csoportterápiát próbáljuk, amit itt is játszottam. De ott most egy teljesen más rendezésben, teljesen más szereplőgárdával fogjuk bemutatni januárba. Úgyhogy igazából... Nincs megállás. Nincs megállás, tehát az a szerencsém, most azért hozzá kell tenni, mondjuk a nézők biztos hallják a hangom, egy kicsit beteg is vagyok. Tehát milyen érdekes a szervezet az embernek, hogy premierig kitartott az energiám, és a testem azt mondta, hogy azt még meg tudod csinálni. És aztán hétfőn lebetegedtem, és gyakorlatilag azóta tart a betegségem. És mondta is az orvos, hogy hát pihenni kéne, igen, tényleg pihenni ez kéne. Ez az a szakma, ahol de lehet. Itt nem nagyon lehet sajnos, tehát igen. Hogy itt bármit is csinálok, tényleg meg tudom oldani azt, hogy arra 3 órára még színpadon vagyok, ne köhögjek, ne tüsszentsek, tehát vannak ilyen módszerek, amiket az ember ilyenkor használ, de így összességében még sajnos tart a betegség, mert nem tudtam kipihenni magam, de majd most a karácsonyi időszak az majd segíteni fog. Most már rákészülsz a karácsonyra, ilyenkor van időd egyáltalán, karácsonyfa, anya, apa, akkor még karácsonyról nem nagyon beszélgettünk a beszélgetés elején, de disznóvágás hangulatáról december környékén, ugye januárban, tél időszakban van ez az ügy, de karácsonykorról még nem nagyon. Karácsonyfád megvan már? Természetesen. Én most itt lakom Szolnokon. Én a pesti életet most egy kicsit szüneteltetem, és mivel a munkám nagy része ide köt Szolnokra ebben az évben, ezért visszaköltöztem, és én igazából már az ajándékokat is, meg a karácsonyfát is, vagy a fenyőfát is megvettem már jóval hamarabb, mint ahogy szokták, mert én ezt a karácsony előtti, közvetlen előtti igen. forgatagot, ezt nem tudom meg, hát ráadásul nem is lenne időm ebben az időszakban elmenni vásárolni, tehát én ezt már letudtam, ha az szabad így fogalmazni.
Úgyhogy én már úgy készülök a karácsonyra, hogy már nincs az a stressz, hogy most éppen kinek mit vettem, vagy mit nem vettem még meg, és kinek mit fog majd ajándékozni. De természetesen a karácsony az a családi körben fog történni. Bár 23-áig még játszani fogok dzsungelkönyvét, 24-én leszek a családdal, 25-én már jövök vissza Szolnokra, mert 26-án és 27-én dupla dzsungelkönyve lesz Szolnokon. A 10-be volt már, próbáltad már duplát most ahogy a premier után? Volt már dupla, igen, bár még egészségesen nem sikerült megcsinálnom. De érdekes, hogy a dupla előadás nem vesz ki belőlem annyit. Tehát megterhelő fizikailag tény, meg hangilag, de és engem spanol a munka, úgyhogy az első után a másodikat még jobban bírom, tehát sokkal gyorsabban eltelik az idő. Aztán tehát ugye lemegy itt a dzsungelkönyve időszak, és utána már készülünk a szilveszteri gála műsorra. A szokásos szilveszteri gála. Most nem is arról ki, mert az legyen kulisszatitok, a Szolnok TV néző is majd látják egyébként a fölvételt, hisz mi is ott leszünk kamaránkkal. Filmről az elején még faggattalak, de nem volt rá időnk. Van egy új hír ebben az évben már, hogy visszakerültél a Barátok közbe? Igen, már lement adásba október vége felé. Hát ugye 20 éves lett a Barátok közt, ami azért azt gondolom, nagyon nagy szó. És én ugye 16 éves voltam, amikor bekerültem a sorozatba, tehát még én az elején kerültem be, ami azt jelenti, hogy a 4.-5. évben lettem a főszereplője a Barátok köznek, és 4-5 évig szerepeltem is. Aztán ugye, mivel a színházi elfoglaltságaim miatt nem tudtam nagyon forgatni, ezért vissza kellett adnom az ottani szerepemet, és kiszálltam a sorozatból önként, de sajnos meghaltam a sorozatban. Igen, erre gondoltam, hogy hogy lehet visszajönni, de a drámaírók fantáziája mindent elbír. Persze, hát én is gondolkodtam, hogy mondtam, amikor fölhívtak ezzel, hogy szeretnék, hogyha részt vennék a 20. ünnepi adásban, gondolkodtam is, hát mondom, ennek csak egy lehetőség van, hogyha ha szellemként visszajövök. Mondták, hogy bízzam rájuk, jó, hát kíváncsian várom. És ugye az én sztorim ott fejeződött be, hogy Miklóssal összevesztem, és elindultam Nórához autóval, és Noémivel mellettem, és hát autóbalesetet szenvedtem, és a helyszínen életemet vesztettem, pontosabban a kórházba, bocsánat. És a szívemet átadták egy másik fiúnak, akinek szüksége volt rá. Tehát egy nagyon szép lezárása volt, de nem volt lezárva úgy, hogy a Miklóssal való kapcsolatom. És igazából ez a rész arról szólt, hogy most már elárulhatom, hisz lement adásba, hogy Miklóst meglőtték, és a halál és az élet között lebegett, amikor is megjelentek neki azok a ikonikus szereplők, akikkel ő rosszat tett az élete során, és igazából mi, én is közte voltam, és igazából mi a bűneit a szemére olvastuk, és aztán a nézők ezt láthatták, végül visszakerült az élők sorába. Ez az egyik legrégebben menő sorozat, így most, hogy ott vagy, lesz több epizód belőle, vagy így az elfogadtságaid miatt ebből is kiíratod magad a továbbiakban? Hát ez csak egy alkalmas történet volt, tehát ez egy ünnepi adás volt. És akkor így lett lezárva. Így van, ahol visszajött a Magdi anyós, visszajött a Novák Csaba, és még sokan mások. Tehát ez egy ünnepi adás volt, és ez erre már nincs több lehetőség. Sajnos, bár a producer azt mondta, hogy nagyon szeret engem, és nagyon jó volt velem forgatni, sírtunk is a végén, amikor újra elváltunk, és nagyon gondolkodtak abban, és még egyik operatőr meg is jegyezte, hogy hát nem lehetne azt, hogy a Matyira adunk egy parókát, és valahogy visszahozzuk, mert hogy annyira, tényleg annyira szerettük egymást. Tehát a stábtagokkal nagyon jóban voltak, meg a tévénézők is nagyon szerettek, és nagyon fájt nekik, amikor én kiszálltam a sorozatba, ezt tudom, nagyon sok levelet kaptam. Úgyhogy nagyon hiányzik nekem is az a közeg, meg maga a forgatás, tehát a filmezés az hiányzik, de sajnos a színházi munkáim mellett nem fért el az a munkafolyamat, amit én ott végeztem, azért ott reggeltől estig forgattam. 2019 mindjárt itt van, forgatókönyv már van a kezedbe, szerepek, amit már tanulni kell lassan, itt karácsonyfa díszítés közben, autóvezetés alatt, hogy fog a 19-es? Hát nagyon sok mindennel készülök, és nagyon sok minden vár még rám. A 2019-es évben már megvan, hogy mik lesznek a munkáim. Vár rám a következő évben 4-5 bemutató, amit most így hirtelen nem is tudok felsorolni, de hál' Istennek van a munkám, tehát nem panaszkodom. Film is tervben van, és vannak még egyéb olyan dolgok, amikről majd később fogok beszélni.
A Szolnok TV stúdióban nem lehet úgy elmenni, hogy pici titkot azért ne árulj el, mert a kollégáim jelezték, hogy azért a Mátyás valami nagy fába vágta a fejszét, és még ebben az évben lesz valami debütálás. Igen, na jó, végül is egy valamit elárulhatok. Nagyon régi vágyam volt, nem csak nekem, édesanyámnak is, hogy egy saját számmal mutatkozzak meg a közönségnek, méghozzá úgy egy saját szám, hogy egy saját klippel is egyetemben. Tudni kell a dalról, hogy ez a dal az Eurovízióra íródott még 2 évvel ezelőtt, de sajnos nem került be. És a szerző társaimmal, Som Krisztiánnal és Valla Attilával úgy gondoltuk, hogy hát ne hagyjuk kárba veszni ezt a dalt, és csináljunk hozzá egy klippet. Igazából az ötletet azt én hoztam, hogy mi legyen a képi világa, meg mi legyen a mondani valója a dalnak. Édesanyámnak nagyon sokat köszönhetek, mert nagyon, nagyon részt vett ebbe. Ő volt a producer? Gyakorlatilag ő volt a producer, igen, tehát hogy még anyagilag is beszállt a dologba, mert az egészet saját zsebből csináltuk. Igen, találtunk egy nagyon tehetséges fiatal párt, akik vállalták a klip forgatását, egy nagyon különleges művészi technikával csinálták meg ezt a klipet. Így közösen alkottuk meg gyakorlatilag, de a technikai része az abszolút az ő munkájuk volt. Ez a klip karácsonykor debütált az interneten, és most itt a Szolnok televízióban fogjuk először bemutatni a klipet, tehát a televízióban most először lesz látható, és én ezzel szeretnék boldog új évet kívánni a kedves nézőknek, a szolnokiaknak, és természetesen nektek, a Szolnok televíziónak. Nagyon szépen köszönjük, és ígérjük, hogy ha bármikor ilyen lehetőség van, akkor mi szívesen közkincsét tesszük, és örülünk, hogy itt Szolnokon adhatjuk le Dósa Mátyás első önálló klipjét. Neked is boldog új esztendőt, a családnak, szeretteidnek, mindenkinek, és egy nagy kalappal jövőre sok-sok szerep, sok-sok ének, sok-sok klipforgatás, úgyhogy legyen bőven mindenből. Így legyen, köszönöm szépen. Lehet lét az álmod, szabad tánc, a repülés, ha máshogy szeretnéd, van vágy, van lánc, így élsz. De van-e olyan, aki soha sosem fél, csak száll, bárkit kerestél, lesz én, lesz bár. Szelíd fény, az ragyogás, játsz egy kicsit, játsz, cintázz, mit látsz, viszlát, a szívünk ide-oda veri szerelmét, és fáj, mert él bent 1000 év, vak tél, vad nyár, ne félj. Cheers.